vagy fél ezernyi dalt megírtam. E szót magyar még le nem írtam. Csábított minden idegen bozót, minden szerelmet bújtató liget. Hóvihályok borult szememre, hogy meg nem láttalak. Te elhagyott, te búcskopár sziget, magyar sziget. Nagy és sötét átkot mondok magamra. Versed, mely nem zenél, csak felhő. Ekkémi változték a víz, mint legyenek, ha téged elfelejtenek. Nyelvemben is szóval szeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Húgyjuk ki két szemem világa, ha nem rád tekint, német te drága. ...18 perünk van most az erdőügyben, azokban meg egy ilyen arasznyi dosszié van letéve, hogy nagyapám milyen hazáruló volt, milyen hortista, fasiszta, meg stb. Mindent rámondanak, amit lehet. Háborús bűnösnek nevezi a román államnak bizonyos személyei, ugyanakkor a birtokomban van egy olyan dosszié, amit az ügyvéd kért ki róla, a Szekus dossziéja. Szekus dossziéjában az szerepel, hogy kedves, törvénytisztelő, megbízható, rendes ember volt. Két nacionalista, idióta román politikus, aki nem találja helyét, az ezzel foglalkozik, az erdőket vissza akarja teljesen venni a bároktól, grófoktól. Konkrét esetben tudom mondani, hogy a Mikesék, Aporék, Hasszán, Éltető, Farkas, Bánfi, Betlen, mindenki ellen revíziós pert indítottak. Nem háborús bűnösség ez, hanem Románia ellensége kategória, amit röviden Kázbi törvényeknek neveznek, és ennek az a lényege, hogy a magyar nemzetiségű embereket, akik a II. Világháború után elhagyták Erdélyt, vagyonelkobzásban részesítették, és ellenségnek titulálták, próbálják Nagytatámat, Kemény Jánost belerángatni egy ilyen elítélő döntésbe, és ez egy teljes vagyonelkobzást vonzana maga után. Na most ez a per, ez ugyancsak már hosszú évek óta folyik, már megnyertük azt hiszem kétszer is ezt a pert, de mindig újra kezdik, és ahogy befejeződik a per, megint újra kezdik. Külföldi jogorvoslást se lehet kérni, mert ezt is csak utána lehet, miután lezárul egy romániai legfelsőbb döntés sorozat. Tévés fórumon beszélgetnek ilyen betegagyú emberek, hogy ezt mondjam, és ezt csatolják hozzá a perhez, hogy ezt a fórumot kell megnézni a bírónak, hogy mit mondanak a keményekről, vagy a bárokról. Nagyapám örök életében Romániába élt, tehát nem is fel sem merül annak a lehetősége, hogy ő a II. Világháború alatt elhagyta volna az országot. Ez a per, hogy azzal vádolják, ami meg se történt. De hát, hogyha ez megtörténhet, akkor bármi megtörténhet. Kemény János esetében, hogyha egyáltalán felmerül ez a kérdés, hogy háborús bűnös, hát azt hiszem, hogy a legjobban cáfolható lenne. Például nem ismerik a zsidó színház történetét. Lövi Dániel egy kitűnő munkát írt, és ebben pontosan megírja
a Kemény János szerepét, de azt hiszem, hogy nem győzzük eléggé hangsúlyozni, illetve további munkák kellene megszülessenek arról, hogy ő anyagi, erkölcsi áldozatot, felelősséget vállalt azért, hogy mind a kolozsvári, mind a marosvásárhelyi színház az egyiket megmentse, a másikat meg egyáltalán létrehozza. Nagyapám templomok építésére adott pénzt, akár román, akár magyar templom építésére. Bivai Istvánnak a tégláit lebontva odaadta ajándékba, hogy építsenek hivatalt belőle. Ő nagyon népszerű volt, tehát őt emberileg nagyon kedvelték a falu lakosai, meg egyáltalán a közönség és a közösség mindig állította karácsonyfát a falu gyermekeinek. Ő építkezett, és nem rombolt. Tudjuk, voltak olyan vezető bárók is, akik, talán még Vécsen is volt olyan, aki nem igazán volt népszerű. Túl keményen szedte be az adót a néptől, vagy túl kegyetlen volt. De nagyapámra ezt nem lehet elmondani, akinek a falu népe nem tudott előre köszönni. És ez egy nagyon fontos dolog. Erdély vadvidékén járunk. A Szászrégentől északra fekvő Marosmenti szórványban. A keleti Kárpátokban, a görgényi és a Kelemen-havasok szorításában fekszik egy várkastély, Marosvécs. A magyarság egyik legfontosabb erődítménye. Fellegvára volt az erdélyi irodalomnak, erődje a transzilvanizmusnak, bástyája a művészet és a természet imádatának. Aztán börtön lett, majd bolondokháza 1945 után. Nemrégiben kapta vissza a kastélyt a Kemény család, de ebben nincs sok köszönet. Mielőtt bejárjuk a kastélyt, Galonyán, a család egykori vadászházában találkozunk az utolsó várúr, Kemény János báró egyik unokájával. Nagykemény Géza kezeli ma a villát és a várkastélyt, s harcol a többi családtaggal együtt a jogos jussért. Olyan érzés az a kastély, mint hogy az embernek egy nagy hátizsák lenne a hátán, amit egyfolytában cipel magával, egy óriási nagy ülő van benne, amit alig tudok vinni magammal. De hát erre tettem az életem, én most már biztos, hogy végigcsinálom a kastélynak az ügyeit, és a kastély ügyeit nem fogom feladni. A Galonyai házzal tovább pereskedek, húzom az időt, hogy nehogy alólam valakinek eladják. Az istenszéke alatt fekvő villát Kemény Auguszta báróné építtette, aki Auguszta Petön néven látta meg a napvilágot a görög Kalimnosz szigeten. Egy műszaki hibának köszönhette megismerkedését Kemény Jánossal, amikor Erdélyben kirándulva motorja épp a vécsi vár előtt robbant le. A hányatott sorsú ifjú báró meg a pennsylvániai Pittsburghben született, száműzött erdélyi főnemes sarjaként, ezért jól beszélt angolul. A műszaki hibát házasság követte, egybekelt a skót-görög lány és Marosvécs örököse, s Auguszta Petön a Maros völgyében ragadt élete végéig. Soha meg nem inogva vállalta az erdélyi arisztokrácia vesszőfutását. Az emlékét őrző vadászházért és a környező havasokért is harcolnak ma az unokák. A Kelemen-havasok nagy része abban az időben még a Kemény János tulajdonában volt. Galonya falu, színmagyar falu volt annak idején, most már egyetlen egy magyarként élek benne. Bérelem a saját házamat a román államtól, mivel 26 év pereskedés után se adták vissza. Maros megyében olyan politikusok vannak, akiknek az édesség az a magyar gyűlölet. Megesküdtek a román templomba Dédán, hogy soha nem fogják visszaadni a magyar grófoknak, bároknak a kastélyokat.
ezzel kampányolnak. Nyilvánvalóan az erdőt, ha visszaadják egy magántulajdonban, akkor rögtön más a státusa, nem lehet annyit lopni belőle, nem lehet azt csinálni vele, amit akarnak. Nem szeretnék általánosítani, nem minden románnal van a baj, hanem ezekkel a magasrangú politikusokkal, akik a Maros megyében működnek. Igazából a legrosszabb helyzet szerintem Maros megye. A Marosmenti frontvonalon kellett helytállnia Kemény Jánosnak Trianon után, amikor megkérdőjeleződött erdélyi magyar múltja és jövője. A fiatal báró és báróné a legszelídebb harcmodort választotta, Marosvécs várkastélyát az erdélyi írók központjává alakította. A független erdélyi gondolat az egymásra utalt magyar, szász és román kultúra szívévé. Én azt hiszem, hogyha valakinek eszébe jut a Kós Károly tervezte marosvécsi embléma, akkor nagyon jó helyről indulunk, hiszen ez szimbóluma volt a Trianon utáni erdélyi irodalom, művelődéstörténet, művészettörténet megindulásának, hiszen ezek a helikoni találkozók és az ennek kapcsán létrejött erdélyi szépműves cégnek a bölcsője Marosvécs volt. Újra kellett gondolják teljes mértékben azt, hogy mit lehet ebben az új történelmi szituációban. Biztos vagyok, hogy ezt az egész tevékenységet megfigyelték, hiszen azért nagyon nagy fajsúlyú egyéniségek Kós Károlytól Dzsida Jenőig és Bánffy Miklóson keresztül Berde Máriáig jelentek meg, akik bizony abban az időben rengeteg vihart kavartak. Kimerem mondani azt, hogy magyar gyűlölet, vagyis nem is magyar gyűlölet, hanem a Erdély volt tulajdonosai elleni gyűlölet. Mert itt most beszélgethetünk arról, hogy mi ez az Erdély, meg hol vagyunk, de azért Erdély fejedelmei határozták meg tulajdonképpen Erdélynek az életét. Azért azt kell tudni, hogy egy Kemény János fejedelem alatt itt jó világ volt. Sajnos ma már a politikusok nem tudják meghatározni az életét, csak elrontani tudják. A legnagyobb szakma ebben az országban a korrupció. Tehát semmi sem működik úgy, mint a korrupció. 10 éve meggyőződtem, hogy visszafele megyünk mindenben. Fordulunk meg. Pár éve, amióta a székelyek egy kicsit megmutatták a székelyharisnyájukat a románoknak, hogy azóta mennyi autón van például kitűzve az autón román zászló. Ilyen nem volt. 10 évvel ezelőtt, ha meglátta egy román zászlót egy autón, azt mondta, hogy ez nem normális, ez beteg. Most minden 5. autón ott van a zászló. Hogy miért? Biztos, hogy be akarják bizonyítani, hogy ez a föld az övéké. Marosvásárhelyre, a román asszimilációs törekvések központjába látogatunk. Marosvásárhelyre, ahol a főteret még mindig magyar főnemesi paloták keretezik. Felkeressük Marosi Ildikó kutatót, aki emlékeit idézi fel. A ház, ahol él, s amelynek helyén Bolyai Farkas és János matematikusok éltek, irodalomtörténeti emlék. Itt lakott a neves helikonista Molter Károly, Ildikó apósa. A sokat látott ház 1944-től menedékül szolgált íróknak, nemeseknek és más osztályellenségeknek. A Kemény család is ide menekült a háború végén. Ide jöttek, mert Kolozsvárra nem mert menni János bácsi. Mert akkor a kolozsváriak olyan nagy kommunista ellenállási mozgalmi emberek, mindenki ottan fente a késeket, itt laktak ebbe a belső szobában, még akkor nem volt elvéve Molteréktől, meg később elvették, hogy igen nagy a lakás. Aztán a Kemény családot is elérte az erdélyi arisztokrata sors.
1949-ben elkobozták a Vécsi várat, és kényszerlakhelyre telepítették őket Marosvásárhelyre. 2 picike szobába 12-en laktak. Éheztek közben. Karácsony előtt, disznóölés idején egyszer csak nyílt a kapu itt lenne a Kriza utcába, és betoltak a műszak egy levágott disznót. A báró, aki Trianon után várát az erdélyi irodalom erődjévé tette, és havasi birtokait adta el, vagyonát áldozta arra, hogy fenntarthassa a Magyar Színházat, ekkor már csak nehéz fizikai munkát végezhetett. Édesanyámmal, Zsuzsával együtt talicskázták a meszet, nagyapámat félretették, és azt mondta, inkább meséljen, dolgoznak helyette, csak meséljen. Szerették az emberek. Így, ahogy olvastam a dokumentumokat, szinte elképzelhetetlen, hogy hogyan tudták őt egyik napról a másikra fölállítani, és mészégetőként foglalkoztani. Ehhez az arisztokrácia kiállása, edzettsége kellett, de ő ezt olyan békességgel is, olyan tenni akarással kompenzálta, hogy ehhez kellett egy mély református lelkület, a sorsnak az elfogadása, de nem a belenyugvás. Mindig az utolsó szalmaszálba is kapaszkodott, tehát amikor már teljesen lesöpörték az írás lehetőségeit, akkor a természet és a vadászat és a gyermekirodalom fele fordult. Tehát soha nem az volt, hogy feladta, vagy hátat fordított volna azoknak az elveknek, amelyek jegyében nevelkedett, és ami írta teljes energiáját, az életét, sőt, még a vagyonát is fordította. Kemény János a kastélyról az elvétel után tudtommal, családon belül se beszélgetett sokat senkivel. Lent a Marospartján horgáztunk együtt, és nem nézett fel a kastélyra. Teljesen szegényen kapta meg ezt a kastélyt. Egyből lett nagyon gazdag, és el tudta viselni azt, hogy egyből megint szegény lett. Az utolsó marosvécsi báró, aki volt mecénás, színházépítő, embermentő, író, református lelkész, így lett megint száműzött. A mészégető munka után kegyelemből könyvtáros lehetett, majd újságszerkesztő, 1971-ben bekövetkezett haláláig. Hogy megalakult az új élet, illetve a Művészet című lap, fedte fel Sütő András, és én voltam az egyetlen beosztottja. És milyen embernek ismerte meg? János bácsi? Ja, hát az a fiú tündér. Egy kopjafa volt itt, amit egyszerűen csak eltűnt, és került ez ide helyen. Tehát a családtól nem kértek engedélyt, hogy kicserélik. Én ezeket a dolgokat nem értem. Mondhatnám a kőasztal bekerítését is, amit itt látunk mögöttünk. Egyszer csak megjelent egy kerítés a kőasztal körül, amit nem bánunk olyan szempontból, hogy egy kicsit megvédte a vandáloktól. A családi síroktól indulunk, hogy Nagykemény Gézával bejárjuk a visszaharcolt kemény birodalmat. A marosvécsi kastélypark öreg tölgyfáit állítólag még maga második Rákóczi György fejedelem plántálta a 17. században. Itt voltak egykor a méhesek, a szőlőkertek, az istállók és a darabontházak. Mára ebből csak a fák maradtak, ahogy Marosvécs magyarságából csupán 800 lélek. De az erdélyi irodalom történetével van átítatva a kastélypark minden zuga. Kemény János sírja mögött található Vasalbert síremléke, amely már a zarándok helyé vált, bár felemás módon. Vasalbert kedvelő emberek úgy határozták, hogy Vasalbertnek az erdélyi Helikon mellett van a helye, amely semmi baj nem is lett volna,
ha a család tud arról, hogy bizonyos emberek a már visszakapott parkunkban temetkezésre készülnek. Én 24 órával a temetkezés előtt tudtam meg a Marosban pecázva, horgászván, hogy Vasalbertet ide temetik. A család akkor összeült, és úgy határozott, hogy nem engedjük Vasalbertnek a temetését megtartani, tegyék be a hamvait egy urnába, vagy urnával együtt egy templomba. Én azt mondom, hogy nem baj, sőt, nagyon jó, hogy itt van Vasalbertnek a sírja, mert azok, akik csak Vasalbertet ismerik, eljönnek, és megismerik a Marosvécsi kastélyt, illetve Kemény Jánost és a Helikont. Azóta sincs nyugalma Vasalbertnek, akit a románság háborús bűnösként tart számon a II. Világháborúban állítólag elkövetett tettei miatt. Bizonyos körök riadót húztak, hogy a románok elvitték Vasalbertnek a plakettjét. Ha valaki tönkre akar tenni valamit, azt tönkre teszi, nem viszi el. Első kérdés. Második kérdés. Ott lógtak akkor is a magyar zászlók. Tudni kell, kedves uraim, hölgyeim, azt, hogy a román tiszteli a halottat. Ő nem gyaláz meg egy sírt. Ezt fémtolva vitte. Nem vagyok meggyőződve arról, hogy nem egy környékbeli magyar volt. Vasalbert sírjától, a kivételesen jó állapotban megmaradt parkból indulunk a Marosvécsi kastélyhoz. Megérkeztünk a várhoz, mely a magyar művelődés történet egyik legfontosabb szimbóluma, és amely mára a veszteségek jelképévé is vált. Második Rákóczi György fejedelem hagyatkozta Kemény János fejedelemnek, aki az ő kedvenc hadvezére volt. Így került a Kemény család tulajdonába. És maradt is 10 nemzedéken át kemény tulajdon, egészen 1949-ig, amikor megkezdődött az arisztokrácia pokoljárása. A kastély egyetlen éjszaka alatt átkerült a nép tulajdonába. De Géza szerint ennek köszönhető, hogy az épületből nem lett rommező. Lehet, hogy nem vagyok stílusos, amit most mondani fogok, de meg kell köszönjük a román államnak, hogy ebben egy fogyatékos intézetet tartott fent. Az Elme Otthon lakói 2014-ben költöztek ki a várból. Belépünk hát oda, ahonnan sokaknak nem volt kiút. Börtön, javítóintézet, őrültek háza. Ez lett a kemények Ódon kastélyából. Harcos fejedelmet, a közjóért buzgolkodó államférfiakat, katonákat, írókat adott az ősi nemesi család, mészégető lett az utolsó várúrból. Egykor Nyírő József, Tamási Áron, Bánffy Miklós, Kós Károly üldögélt a várudvarban, és Szerb Antal magyar irodalomtörténete is marosvécsi fedezetből születhetett meg. Aztán 1945 után egész Közép-Európából tébolyda lett. Nagykemény Gézával bejárjuk a kísérteties termeket, a hajdani gyerekszobát, a kastély könyvtárszobáját, amely nyomtalanul elpusztult, a toronyszobát, ahol Kemény János báró a falusiakat fogadta, s ahol egyedülálló trófeagyűjteményét őrizte, és az új világrendben kiépült zugokat. Raboskodó emberekkel építették ezt a lépcsőházat. Én csak el tudom képzelni, hogy azért építették, mert egy csiga lépcsős kastélyban nem lehet börtön embereket tartani, nem lehet bilincsbe felvezetni. Aztán fölérünk a legbizarrabb helyiségekbe.
A Tébolyda egyik fürdetője egykor mi más, Kemény János dolgozószobája volt. Majd a riasztó falképek termébe lépünk, amely valójában a gyerekkorú ápoltak cellája volt. De itt úgy feküdtek a gyerekek, olyan gyerekek, akik teljesen fogyatékosak voltak, mert nem tudtak WC-be járni, ezért maguk alá csináltak. Nincs is WC a környéken. Aztán tovább kapaszkodunk a toronyba. Innen kilátás nyílik a Maros völgyére, a fenyőerdőkre, a havasokra és az elérhetetlen kemény birtokokra. És 1949 után arra a vörös csillagra is, amelyet a vár tetejére tettek, amihez tartás véget. Elérkeztünk a várkastély szívéhez, Kemény János báró elpusztíthatatlan örökségéhez. Az Endre által elkészített Erdély Helikon és Szétmerszék kiállításra fogunk most bemenni, ahol Kemény János és Auguszta néni meghív minket erre a kiállítás megtekintésre. Én, ha megengedek, elfoglalom a helyemet, jó? Igen. Én kezdem, jó? Az egész Erdély Helikon ötlete az Bánffy Miklós és Berde Mária ötlete volt. Állítólag a Teleki kastélyban egy bálban beszéltek arról, hogy a keszthelyi Helikon mintájára csinálják meg az Erdély Helikont. Kemény János fiatal és energikus emberként rögtön oda ment a kedveséhez, és azt kérdezte, hogy Gesztikén, mit szólnál, hogyha évente meghívnánk 20-30 írót hozzánk írói parlament kialakítására. Erre a válasz az volt, hogy mikor kezdünk neki a szervezésnek. Így született meg 1926-ban az első Erdély Helikon találkozó. Hát hány kitűnő ma is a Karácsony Benőtől, Zsidától, nem tudom ki, Áprilitól, ez egy mindenki, milyen tehetsége, milyen nagyszerű emberek, gyönyörűek voltak ők is. Mindegyik 2 méter, Olosztól kezdve minden olyan gyönyörű férfiak. Zsida nevű nagy szegény kicsike szívbajos ember volt. Az volt a feladat, hogy aki ide jön, akkor az el kellett mondjon vagy felolvasson egy olyan írását, ami még sehol nem volt publikálva, megjelenve. Így mondhatnám ezt el, hogy a világ egyik legszebb magyar verse, a Zsida Jenő által írt Számus Hungáricus itt hangzott el először a nagyteremben, a Pipázóba. Kós Károly meghatódottságában könnyes szemekkel küzdve oda rohan a fiatal Zsida Jenőhöz, és közli Zsida Jenővel, hogy te taknyos, te semmire való, hogy mertél ilyen szépet írni. Vagy 10 000 dalt megírtam, ezt szót magyar még le nem írtam. Csábított minden idegen bozót, szerelmet bújtató liget. Hóvéhályok borult szememre, hogy meg nem láttalak. Te elhagyott, te búskopár sziget, magyar sziget. Nagy és sötét átkot mondok magamra. Versed, mely nem zenél, csak felhő. Változték a víz, mint legyelek, a téged elfelejtelek. Nyelvemen is szóval szeget üssenek át, mikor nem téged emleget. Úgy gyuki két szeme világa, ha nem rád tekint, német te drága. Ez
egyik legszebb vers, ami valaha is a magyarságról született. Meg lehet hallgatni akár a híres nagy rockénekes Nagy Feró változatot is, ami nagyon jó példája annak, hogy lehetett a régi rendszerben olyan dolgokat is megzenésíteni, ami tiltott volt, mivel tudni kell, hogy Zsida Jenő tiltott volt Magyarországon. Hogy áll most a Vécsi Várkastély ügye? A Vécsi Várkastély ügye az áll, de úgy, ahogy kérdezted Kemény Jánost, hogy megfelelő helyen van-e a mai köztudatban és a szakmai körökbe. A Vécsi vár is ugyanilyen helyzetben van, mivel egy nagyon látványos, történelemmel átszőtt helyszínről beszélünk. Aki oda látogat, ámulva és nagy érdeklődéssel tölti el azt az egy fél órát vagy órát a Vécsi vár falai között, de ugyanakkor ez kevés, tehát az, hogy ott látogatók felbukkannak, aztán hazamennek, ez kevés ahhoz, hogy a Marosvécsi vár fennmaradjon. Ehhez komolyabb érdeklődés kell, állami szinten, vállalkozói szinten. Ez a szintű érdeklődés, ez szerintem jóformán hiányzik. Küzdök, mert ez a feladatom, hogy küzdjek, de elvesztettem a reményemet. Én nem hiszem, hogy én abból egy picit, vagy a gyerekem egy picit jobban fog élni, mint ahogy élek. Sajnos. Tehát az, hogy idáig eljutottunk, ez egy óriási nagy erőfeszítésnek köszönhető. Van egy olyan bírói határozat, hogy a Kemény családot illeti a Marosvécsi vár. Sajnos ennél többet nem tudunk most felmutatni. Mondjuk 25 év pereskedés után került vissza a Vécsi vár tulajdonunkba, de napjainkban is számtalan pert folytattunk a román állammal. Ezek a küzdelmek, ezek a perek, ezek sajnos komoly anyagi és szellemi erőfeszítést igényelnek. Visszaadták ezt a csodálatos szép kastélyt, utána január 1-től adót kell fizessünk rá a műemlékre. Új törvény. Kitől függ, hogy mennyi adót fizetek? A polgármesteri hivataltól. Azt hiszem, ezzel mindent megmagyaráztam. Ha azt határozom meg, hogy minden négyzetméterű fizetek 10 eurót, akkor 10 000 eurót fogunk fizetni évente a kastélyra. Akkor zálogosítják a házat, és majd a román állam visszaveszi, miután én már felújítottam egy csomó mindent. A problémát a műemléki fenntartásban látom, ez nagyon-nagyon problémás, a közbeszerzési építkezések, meg egyáltalán a források hiánya, hiszen ezek a volt arisztokraták legnagyobb része értelmiségi, nem nagy vállalkozó, nem kapják vissza az erdőket, ami korábban fenntartottak. Az erdő visszaigénylések azok, amik sajnos nem európai szinten zajlanak Romániában. Nemzetiségi kérdést csinálnak ebből a témából. Annak ellenére, hogy a törvények a mi oldalunkon állnak, ebbe jóformán semmi előrelépést nem tudunk tenni. A Kemény családot körülbelül 3500 hektár illeti meg, és jelenleg körülbelül egy olyan 35 hektár erdőt kaptunk vissza. Itt előttem egy olyan írógép van, ami hasonló lehetett valamikor a nagyapám írógépéhez. Kemény János Havas dicsérete című írását elküldi
Az akkori román miniszterelnöknek, dr. Gróza Péternek viszont válasz jön, ahol megdicséri, hogy ő ilyen szép novellát még nem olvasott. Milyen érdekes lehet, egy olyan miniszterelnöke volt akkor Romániának, akinek a két ilyen nagy írógép kellett legyen az asztalán, ezek szerint. Mert az ékezetes levelet azt magyar írógéppel írta, a másikat meg román írógéppel írta. Az első levél úgy hangzik, hogy tisztelt Kemény János elvtársnak. A második levélben azt mondja, hogy Kemény János írónak. Harmadik levél végét úgy fejezi be, hogy őszinte barátsággal dr. Gróza Péter. Hogy egykoron mi volt. Lehetsz-e bölcs, lehetsz-e költő, mikor anyás sikolt. Fáj a földnek és fáj a napnak, s a minden szívnek fájdalom. De aki nem volt még magyar, nem tudja, mi a fájdalom. Nincs más testvérem, csak magyar, csak tőle kérek kenyeret, csak őkivel a kenyeret megosztom, nagy és sötét átkot mondom. Véget nyitott,